kis csipet csapattal indulunk a csukás csúcsra. Érintünk még kettő darab csúcsot, vagyis nem érintünk, valószínűleg elmegyünk mellettük. Ez a Bratoccia. Több útvonalon is megközelíthető a csukás csúcs. Mi az egyik leglátványosabb útvonalat választottuk, ami a Bratoccia hágon átvezet. Ez a túra útvonal a Prahova és Brassó megye határán található parkolóból indul. Az irányjelző táblák szerint 4 óra gyalog a csúcsig, és a piros sáv jelzést kell követni. Cigai Lemics. Itt ez a rész. Ott fent van a... nem ez a csücsök, de följebb van a Bratoccia csúcs. És az előbb mondtam, hogy ez a Kulme Cigai Lemics. Az a Kulme Cigai Lemics. És valahol ott emögött lesz majd a csukás csúcs. Szólom, az lett a csukás csúcs itt fel. A csukás hegység Erdély délkeleti részén fekszik, a Kárpát-kanyar legmagasabb hegysége. Egy rendkívül látványos hegység, egyedi sziklaképződményekkel, mesébe illő tájakkal. A legmagasabb csúcsa a csukás csúcs, ami 1954 méter magas. Három óra, 15 percet csináltunk Bratocciától föl a csukás csúcsig. Hogy a legnagyobb székelyt idézem, Orbán Balást, aki így ír a hegységről: déli és keleti Kárpátaink legszebb sziklahavasa. Én, mint havastáj szülöttyes, az ilyenek szenvedélyes búvárlója, igen sok havas vidéket jártam be honomban, és annak körvonalán túl is. Sok helyt elbámoltam a mészkősziklák csodásan változékony idomzatait, de olyakról a minőket a csukás eocén gyüleg szűrgerincei felmutatnak, fogalmam sem volt, s alig hiszem, hogy a földgömbön egy második oly havas legyen, amely e tekintetben a csukással a versenyt kiállhatná. km ez az útszakasz, oda-vissza az 14,4, ennyit gyakorlottunk kb. Fölfele az út 3 óra 15 perc volt, a csukás csúcsra Bratoccia parkolótól, viszont már gyorsan kis számon, 2.40-kor indultunk, 4.40, az 2 óra, még van egy olyan 15 perc alatt, tehát 2.15, 3 óra 15 perc alatt mentünk föl, 2 óra 15 perc alatt jöttünk vissza. Jó tempó gyerekekkel. Jó tempó, az 5,5 óra. 8 órára számítok, 7-8 órára, úgyhogy. Lent azt írta, hogy 4 óra fel a csúcsig. Ez nagyon jó volt.
idősek voltunk.